Sziasztok, megint Kevin vagyok, és szokásosan meg lehetett, vagyis hát megint attól a Disco nevű gyerektől fogom megmutatni az egyik újabb találmányát. Ugye volt az nem kell, vagy nap, ezt nemrég csináltam, meg. Ugye volt az óriási TNT, utána az arc, a számológép, és most van egy gitár, ami tényleg gitár. Hát lehet vele gitározni. Ez így néz ki. És szerintem ezt se fogom tudni kezelni. Ez is rettenetesen szépen meg van csinálva. Tényleg nagyon szép. Kezelni azt már szép. Azt hiszem, hogyha igen, akkor szól is. Elvileg lejjebb venni magút. Nem. Ja, közben itt vagyok, csak tisztán a nagy látványban elbámészkodtam. Hát az összeköttetés. Isten, még itt is megcsináltam. Igen, ennek is bonyolult, mint mindegyik találmányának az összeköttetése. Ezt is jó kis színes, szépen. Ezt én nem is próbáltam, hogy ide be lehet tenni. Milyen be. És milyen durva. Szeretik a mobot is, ahogy nézem. Hát... kíváncsi vagyok a másik textúrakkal, hogy néz ki. Így szép. Na, vagy akkor elég. Szakta. Még elég is. Biztosított. Ja, igen, hogy jön. Az alap. Még ezzel is szép pedig az elég. Na, nem. Mit akartam? Ja, igen. Végre. Hogy kell adni? Hogy kell? Mi ez? 68? Nem tudom. Na jó, nem tudok addolni. Szokásos módszer. Ja igen, és akkor pisztonak húzzák be. Nem tetszik így. Szóval néz ki. Jó, és akkor egy óriási TNT robbanással bontsuk. És ezt... Nem. Ezt itt felrobbantom, az állat. Ja igen, hogyha valaki nézi ezt a videót, az nagyon fontos lenne, hogy légy szíves, hogy azt leírni linkbe, hogy kell, vagy mit kell ahhoz beírni, hogy a TNT-k maguktól lerakódjanak egy ilyen alapra. Hát egy sorba. Még azt hiszem, igen, Zsédav-nak a videójában láttam, mert nagyon bírom Zsédavot, nagyon jó kis videókat csinál, meg minden.
és mindig nézni szoktam. Ez gyapjúból van? Jaj. Most már láttam, hogy fölgyullad, basszeg. Mi robbant fel? Semmi. Nem fel. Majd így. TNT adagoló. Jó, a beköttetés még mindegyik részét baszom. Jó, mondjuk a TNT-snél nem pénzt basztam, szép sorokban. Mégis én robbantottam fel. De miért? Wow, creeper. És föl lesz robbantva, csak egyszerre robbanjon mindegyik. Úgyhogy valahogy ezt próbálom összekötni, de nem lesz innen, mert... Ja igen, és lehet, hogy csinálok olyat is, hogy ilyen csapdákat mutatok be, mert szeretem az ilyen redstone dolgokat. Nagyon ennyire, nem ilyen azért. És a Youtube-on meg lehet nézni ezeket is, ti is le tudjátok tölteni, meg mondogat már elmondtam, hogy a leírásban is ott lesz. Minden. Nem tudom miért baszom szét minden ilyen matkot. Csak úgy robbanjon egy nagyot, aztán búcsúzok. És megvan a következő videómnak a eleje, közben ezt is kitaláltam. Jó, akkor ha látok valamit, akkor én ezt a vállásét. És akkor felrobban gyors ez, aztán búcsúzom. Hol vagyunk? A tök ott maradt. Na, sziasztok!